Sziasztok, én Romeo vagyok, és ez itt a tökéletesen borotvált Romeo. Nos, néhány hete kiválasztottam azokat a régi sorozataimat, amiket szeretnék elkészíteni a Nosztalgia hónapban, és ezek között volt a Partifecske sorozat is, amiről mindjárt beszélni fogunk. Nos, hát én kiválasztottam a Partifecske sorozatot, arról akarok csinálni videót, és az az érdekes, hogy egy fáncsinalista pont akkor egy olyan kommentet, hogy ebből a sorozatból még szeretnék videót, amikor én elterveztem, hogy ebből készítek sorozatot. Nagyon durva ez egybeesés. Nos, miért elmesélném, hogy mi is az a Partifecske sorozat, erről van egy történetem. Nekem van egy osztálytársam, aki egy ilyen osztálypoéngyárosa, és akkor nekünk egyszer volt egy biológia óránk, ahol a partisásról tanultunk, és a táblára nem úgy írta fel a partisás, hogy partisás, hanem hogy partisás. És akkor én valahogy úgy emlékeztem erre, hogy valami parti fecskéről volt szó. Kikerestem az internetről valami partizó fecskét, és eltettem egy zenét, és akkor így ezt megcsináltam videóba. És ez az intro annyira tetszett nekem akkoriban, hogy indítottam egy sorozatot. És ebből a sorozatból több mint 40 rész készült. És tudjátok, mi ment ebben a sorozatban? Képeket vágtam be a videóba. Képeket. Igen, képeket. Képeket vágtam be. És ennyi. Képeket vágtam. És sokan panaszkodnak egyébként ezek miatt a reakció videók, meg az a videók miatt, hogy hát ebben nincs is semmi munka. Hát ez annyira felháborító, hogy nem hiszem el, hogy vannak olyan emberek, akik egyáltalán nem is akarnak dolgozni a videókon. Ezen vannak felháborva. Én meg olyan videókat csinálok, amikben képek vannak bevágva. És ennyi az egész. Hogy nem tudok? Hogy nem tudtam úgy törni ennyire a videókkal? Ez lehidalok, hogy milyen lustaságokat találok ki. Persze volt egy későbbi olyan részek, amik már volt legalább egy jó alapötletük. Például az a top kommentes részek, ahol top kommenteket mutattam be. Az legalább eredeti volt egy lényege. És amúgy ez volt a legrosszabb, hogy 240 p-be töltöttem fel videókat. És az ilyen mini írásokat, azokat el is lehet olvasni. Jó, elég a 2015-ös Romeo-ról. 2015-ös Romeo rossz. Ne. 2015-ös Romeo mennyi meg? Ne. Ne. 2015-ös Romeo ne. Hú, elég a kialakadásom. Na, akkor volt egy olyan része a műsornak, hogy top kommenteket mutattam be, és ez szerintem elég jó, hogy bemutassuk így Nosztalgia hónapban, és mivel írta is egy fancsinalista, hogy szeretné látni belőle részeket, ezért gondoltam, miért ne? Úgyhogy kezdjük is a top kommenteket! Legközelebb 2033-ban lesz újra szuper hold fogyatkozás. Mi van közelebb, a hold vagy New York? A hold. Miért? Mert a holdat látni. Na jó, ezt teljesen olvasom. Mona Lisa 1911-es elroblásakor a gyanúsítottak között volt Picasso és Apollinaire is. Bizonyíték azonban nem volt ellenük. Az nem festhetett túl jól. Befogott orral nem tudjuk azt mondani, hogy be dead. Nos, én ennyi top kommentet tudtam ezt gyűjteni nektek. Kylie, te meg minek szögrösöl? Az egész videó alatt nem voltál itt, vagy mi? Nos, én ennyi top kommentet tudtam összegyűjteni nektek. Én köszönöm, hogy meghallgattatok. Ha tetszett a videókkal, dobjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, és nézzétek Kylie-t!